Signore, látom konstrukciót! Volta magnifico! Csak nem méltóztatik ezek vacak fákkal grandírozó edificiumot konvertáltatni. Erdőről kell fákat, nagyokat kívánni. Jöjjön, uram, menjünk, nem fogja megbánni. Menjetek fejtékét, hozzatok sok fűrét, tenyeres segítségeket, ökröt, szekereket, faragó embereket. Nem vagyok én, uram, át, hanem Lúdas Matyi, akit kell megcsapatod, elrabolta hibány. Háromszor fogadál, hogy visszapüfölgeti, ez hát most az első. Azt nem